hello srácok, itt Árti, és folytatjuk a Hogwarts Legacy-t. Ott hagytuk abba, hogy el kell mennünk Hackett professzorasszonyhoz, megtanulni az Incendio bűbájt. Na de mielőtt ebbe belekezdenénk, természetes jelleggel közös... Szóval Sziasztok srácok, itt Árti, és folytatjuk a Hogwarts Legacy-t. Legutóbb ott hagytuk abba, hogy gyakorlatilag térdig lejártuk a lábunkat, és felfedeztük a kastélyt, amennyire szűkös időkeretünk engedte, és most találkoznunk kell Hackett professzorasszonnyal, hogy megtanítsa nekünk az Incendio bűbáj fantasztikus előnyeit, de mielőtt ebbe belevágnánk, kötelező jelleggel hangozzék el a marketing szöveg, mely szerint ha és amennyiben tetszik a videó, dobjatok egy lájkot, ha nem, akkor egy dislike-ot, inkább ne dobjatok, mert nagyon érzékeny a pici lelkem, illetve iratkozzatok föl, ha még nem tettétek volna meg, és mutassátok meg az ismerőseiteknek, hogy figyelj srácok, itt ez a hülye paraszt, azt hiszi vicces, nézd már meg, tök állat. Na de, most, hogy túl vagyunk ezen a lényegi részeken, hát ideje az öreg Hackett professzorasszonnyal találkozni, nem összekeverendő a Quarryban szereplő Hackett családdal. És én azt hiszem, hogy menjünk gyalog, hát ha útközben belefutunk még valamibe, amit még nem találtunk meg. De jó magasan van ez a torony. De jó magasan van ez a torony. És a ködös Albion ködje az beködösödik ide a lépcsőházba is, és ettől a lépcsőház is tök ködös lesz. Na, ó. Nézd meg, itt meg már 7 ágra süt a nap. Egy csokkolom. Hello. Oda kell átmennünk. Jó, sprint! Revelio. Na itt most valami csingilingelt. De mi? Ott van egy ládi. Azt itt nem érjük el. Nem tudom, hogy az a ládikó hol van. Na mindegy. Nem akadunk fönt ilyen részleteken. Ehhez kéne nekünk az egyik repkedő Dandelion kulcs. Accio. Lumos. Hol lehet az ahhoz tartozó kulcs? Hol lehet az ahhoz tartozó kulcs? Revelio. Jártunk már itt erre? Handy resource indeed. Your Biztos field jártam már guide. itt erre. Igen, itt jártam már. Hol van az ahhoz tartozó röpködő kulcs? Nem, ez érdekelne. Én ezt szeretném tudni. Merlin szakállára, ugye? Merlin's beard. Ezt meg kell perrenteni. Revelio. Jó, a köpköves kis csaj, azt hiszem. Csak engem bosszant, hogy nem tudom, hogy hol van az ahhoz tartozó kulcs. Jó. Jó, mindegy, nem. Fókuszáljunk. Koncentrál. Nem, koncentrál. Magic. Ha bárki kérdezi, Magic. Revelio.
That youngun's now a teacher herself. It's a wonder she's not gobbled up by her own fanged geranium. Bocs, ezt még egyszer? Nem figyeltem. Beszél a szobor. Beszél a szobor. És elég beszédes kedvében van. Itt ugye már mindent megnéztünk, igen, jó. Jó, jó. Ó, ja, igen, ehhez kell az eltűnős bűbáj. Revelio. Ez a passzás. Hopp, megvagy, megvagy, megvagy. Megvagy, látlak. Merre mész? How nice to see you, my young friend. Jó, most szarok rád. Itt repkedett egy kulcs. Nem látom, hogy... Áha! Megvagy. Na játszunk, gyere! Mellé. Még egyszer. Átszaz! Indoklatlan lelkesedés. Jó! Jaj, de jó, már csak 14-et kell összeszedni. Jó, hol van a hackit processzor? Ja, ez az. Revelio. Csókolom, csókolom, professzor asszony! Jöttem tanulni. Csak előtte lootolnék, náknék. Nem, miért tetszik bezárni az ajtót? Hát nincs ott semmi rejtegetni való. I believe we have some matters to discuss. Yes! Yes, I'm we here do. about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Ez Zamali Sounds nagyon édes. versatile. Jaj. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Nagyon jó. Elküldött minket Crossed Wands-ra, és kiemelte azt, hogy eléggé Seems lenyűgöző, Crossed hogy Wands isn't as secret as it's believed to be. igen, hogy mennyi diák hiszi azt, hogy milyen rohadt nagy titok közben meg. Nem arra kéne menni? Erre kéne menni. De nem erre kell menni. Az, így, erre. Én vagyok fogya. Szóval kiemelte a processzorasszony, hogy hát igen, a kedves diákok azt hiszik, hogy milyen rohadt nagy titok az ő kis Cross Wands klubjuk, közben pedig hát... Revelio. Várj, a spell kiosztásomat nézzük már meg. Ja, ezek az elérhetők. A Levioso az ott van. Az Accio is ott van. Ezt remove-olni lehet? Ez még le van zárva? Kettes. Le van zárva a kettes. Jó, hát akkor nem. Na, az Essentials-ben mi van benne? Ja, a Revelio van benne. Protego. A Stupefy-os counteres protegózás. Az Ancient Magic az Y. És az Ancient Magic ulting az X. Cast with X when you see the prompt over an enemy's head. Revelio.
Az is van valahol egy repkedő kulcs. Hallottátok? Revelio. Olyan volt, mint hogyha itt hallottam volna valamit röpködni. What are you up to now? Quad Courtyard. Gyere ide! Úgy. Revelio. Itt még viszont szerintem tényleg nem jártunk. Ez még abszolút új terület. De nagyon tetszik. Szia! Levioso. Szék a Field Guide-ot. Kell az XP. Revelio. Megvagy! Szia! Gyere, dárcozni fogunk. Fuss! Gyerünk, Árti! Sprint van! Úgy. Meg is vagy. De jó, hogy ez amúgy, hogyha elrontod, akkor is újra kezdheted. Nagyon jó. Ja, Crosswands-ra jöttünk. Revelio. Igen. Ja, ez amit Peeves ugye összerendetlenkedett. Ahol ott van egy loot. Ó, ott van egy lepkés itt a másik oldalt, azt mondja, meg kéne csinálni. Jó, azért ahogy így elnézem, mégse olyan veszettül nagy szívás. Ezt eddig miért nem néztem meg? Lakland Lenki. Miért nem néztem eddig rá arra? Ez az, amivel nem tudom, mit kéne kezdeni. Bár nem a zeneterembe kell jönni. Erre. Revelio. You can't imagine how inconvenient. Ready for another round? I think so. Szebb! We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. Na, I gyere know, Szebb, azért Sebastian, bunyózzunk I know. egyet, jó? Gyere, fun lesz. Múltkor is tök poén volt. Ez le van zárva. Ide meg simán be tudtunk ugye jönni múltkor. És ott van még valami rejtélyességes rejtély. Revelio. Ja, az is le van zárva. Szia, Lensa! Tréningeljünk egyet. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready Király. to have a try now? Yes. Igen. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. Jó. If Before you the need dummy to stop lands. practicing before you finish all of them, let me know. Na most Master Duelistek leszünk. Accio. Jó. Ez szép volt. Még egyet. Na hadd szóljon. Nem húzom tovább, mert baromira nem bírok magammal. Mindenképpen akarok haladni a sztorival, mert baromira érdekel a végkifejlete, és hogy hova megy. És hihetetlenül szeretném már megszerezni, hogy a szükségszobáját modifikálhassuk a kényünk kedvünkre. Úgyhogy elmegyünk Potion Class-re. Nem húzzuk az időt, nem szarozunk. Adj egy mappot, teleportolunk.
Majd szabadidőmben nekiállok, majd... Majd szabadidőmben nekiállok sidequestezgetni, hogyha lesz. És mint egy rendes jó gyerek, most igyekszem megígérni azt, ez fixen meg fog történni az egyik fele. Jövő héten lesz Crusader Kings, nincs elfelejtve. Elvégre még Írországot le kell ligázni. Ezen belül vissza fogunk térni jövő héten a nepáli hegységbe is, mert hogy tudtommal még nem végeztünk a Far Cry 4-en, hogyha jól emlékszem. Úgyhogy az szintén mindenképpen meg fog történni. A hét közepén pedig attól függ, hogy jön ki a lépés, én továbbra is fogom felrakosgatni randomabb időpontokban is a... Hoppá, arra van abba italtam. A Hogwarts Legacy videókat. Someone from the ministry guarding the school. Revelio. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Nem tudom, miről sosmorogtok. Lumos. Hoppá, ez egy kulcs. Na, hol van ez kulcsocska? Na gyere. Bingo. Jó, hát nem... Revelio. Az kulcsos. Na ez meg a másik, hogy meg kéne már baromira szereznünk ezt a Alohomora spellt. Most már elég szégyenteljes, hogy még mindig nem tudjuk használni. Sőt, egyenesen katasztrófa. Na, potionk lesz. Bűvájoljunk el mindenkit is. Jó, a professzor úr bolyhoskával Potions is one of pacsizott. the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, nekem- Professor ez Sharp. nekem jól jön. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Azt Before gondolom azért today's mondja, mert class neki is meg rossz a lába. completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Tesco piton, de nekem bejön ez az arc is. Jó, szimpinek tűnik. Jó, láthatólag mi még az olvasással vagyunk elfoglalva, Use a hogy... strong, even motion when crushing your ingredients. Ja, én csináljam? Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be Csak egy disastrous. patch. És ebből is csak egy keveset. Jó. És le fogja égetni a kanalat. De én egyenletesen kevertem. Mert az egerem egyenletesen mozgott. Na mindegy. Lássuk, hogy sült el a főzet. I see most of you have not forgotten how to stir. Na, processzor úr? Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your Richard. recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Parancs értem, parancs. For the moment, you Edurus. can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing.
and we'll see if it was skill or luck the first time around. Jó, ő bevezet minket a potifőzés rejtelmeibe. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Jó, igen, a Csajci is elmondta, hogy ő is Professor főzögeti. Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Hát, bízunk benne. Na, My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. processzor úr, hol tetszik tartani az itókáit? Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Igen, jól hallottad. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. Na, bazd meg még egy I'm Weasley. Gareth, by the way. Gareth Pardon. Weasley. Bit Benne of még a egy prodigy Weasley. with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Prodigy? Aha. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized Jesus. brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Nem, tudod mit? Nyaljásót. Azzal kezdted, hogy mekkora májár vagy. Én magam is egy csoda gyereknek számítok. I don't Anyád. know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Mondom, nem. I'm sorry, I can't. I've enough to worry about collecting the ingredients he wants me to get. I'm afraid I can't help you. I understand. I'll sort something else out. Hajrá, sok sikert. Akkor a Prodigy vagy, ahogy is velengedted, akkor hajrá. Revelio. Old meg. Na, azt akkor vittem. Azt mondja, hogy egy memorandum az Auror irodából, a Borgin és Burgessről szól. Borgin és Burgess has an increased amount of activity outside of ordinary shop hours. Particularly in the wee hours of the night. Ha? Jó, a Borgin and Burgess gyanúsan sokat van nyitva. Mármint, hogy Revelio. office hour-on kívül. Mit nem veszek észre? Valami chillingel még. Ja, ott fönt egy hopponálós izé. Keep your potion stations organized and free of clutter. Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Jó, figyeljünk a mennyiségekre, mert különben bukjuk a szemöldökünket. És mint egy jó szakács, tiszta kötény, tiszta pult. Ebrus potit szeretne Aknék főzni. Ja, ez így magát megcsinálja? Nagyon jó. Úristen, az 5-ben volt ez a kriminális főzőcskészős rész, jól emlékszem? Igen, a Slughornosban volt. Oh boy. Az szörnyű volt. De látjátok, tök jó. A játék tanul a korábbi játékok hibájából. Fuck yeah, így kell ezt. Szuper. Ettől lesz igazán élvezetes amúgy ez a játék, mert ha játszottál korábbi Harry Potter játékokkal, hát nyilván főz. Nincs hozzá elég. Ja, nincsen. Hafskinem. Vagy Horklamp juice-om nincs. Szóval, hogy attól lesz... And now we add the mallow sweet. And Na, that's odd. What's happening? mit csinálsz, Weasley? Wait, it's not supposed to. Ah! Dragon Tongue! What happened? Az, hogy egy fasz vagy. Pardon. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Revelio. Oh. Professor Sharp's Auror Badge.
Ó, ő Auror volt régen, akkor már értem, és ő szólt a minisztériumnak a Borgin and Burgessről. I brewed an Edorus potion as you asked, Professor. Glad you managed to stay on task. Not every class is so eventful. I saw Mr. Weasley speaking with you earlier. He can be quite persuasive. Glad you managed to resist. You've done well today. És vágja, I hogy confess I was figyelt arra, skeptical hogy... given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. And you can keep that Fwooper feather. This time. Jó, oké. Szóval egyfelől tök jó, hogy a prof Each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Szóval a prof tök jó, hogy vágja azt, hogy beszéltem a kis Weasley gyerekkel, hogy elvigyem neki a feathert, és mondta, hogy de jó, akkor most ez egyszer megtarthatod. Revelio. Tök jó. Tök jó. Ez tetszik, hogy így ezért van connection a dolgoknál, így kapcsolódnak a dolgok. Mi van te? Hülye Weasley. That was an interesting class. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. Thought for certain you'd have helped. Nem. I'm glad I avoided trouble. Sharp certainly seemed upset with you. His bark's worse than his bite. I think deep down he respects my artistic spirit. Hát ez hülye van Sharp meg. may seem Ez hülye. gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Jó, igazából nem az explosionből volt sok, hanem az arcból. Revelio. Így azt korrigáld, és akkor utána no worries. My robes are going to reek from Gareth's inspiration. Hát nyilván bűzölni fog a köpenyed Gerett elcseszett akciózása után. Handy resource indeed, your field guide. Na, akkor hova menjünk? Questek. Lefőztük a potit. Találkozzunk Natival. Jó van. Natsajonai. Került az inventorimba a feather. Fwooper feather. És a Ministry Memorandum. Jó. Ja, az most nem nézőgetjük a kollekciót. Milyen új gírt kaptam? Kaptam új gírt. Elf-made ivory gloves. De a mostani is teljesen ugyanazt a skill tudja. Nem variálunk. Jó, haladjunk. Natsajonai. That's the last time I have a potion idea. Jó. Na, hol vagy, Nati? Hát nem erre, hanem kint. Futi. Annyira akarom tudni, hogy mi van még. Nem erre kell. Erre kell menni. Hülye vagyok, pardon. Kiskoromban elfelteszem, hogy egyszer-kétszer lejtettek. De hát, most már ezen kár lamentálni. A baj megtörtént, damage is done, mondaná az angol, úgyhogy... Who is Nati? Natsajonai! Revelio. Imádom, hatalmas. Jó, hogy itt volt a Nati. I've no doubt that Black will be remembered as the worst headmaster Hogwarts has ever seen. Ja, ő ott van? Mindjárt. Ott van egy láda, és akkor ide hogy megyek be? Aha, így. Okay, that was easy. Distinguished Amber Cloak. Revelio. Ez a Quidditch szertár,
ha jól értem. Na, de nem nacáj vagy. Akkor hol van nacáj? Hol van a csaj? Hol van a csaj? Ja, ő ott van lent? Ja, hát akkor sprint odáig, nyilván. Hát hülye vagy? Fel kell fedezni a világot. Új, mász föl. Itt lakik hibrid. És az ő hangyabőr kabátja. Ha, de zárva van. A WC-be be tudunk menni? Nem, a WC is zárva van. Revelio. What are you up to now? Én csupa rosszban sántikálok. Itt lesz majd a legendás bestiás tanóránk, ha jól sejtem. Na menjünk, találkozzunk Natival. Halál jó. Ezeket össze kell szedni. Kraftoláshoz vagy valamihez jó lesz. Valamihez csak jó lesz. Oh, ezt is visszük. Úgy. Nem arra kell menni. Ilyen hihetetlenül nagy, te jó Isten! Nem hagyjuk itt a lootot. Revelio. Ezt meg itt bagyok őrszik. Oda kéne nem leesni, jó. Állat jó. Iszonyat tetszik. De nem bírok petelni vele. Mindenféle állatkák vannak itt. Nagyon szuper. Hát ez... Cica, nem, kecske. Itt lakik hibrid? Revelio. Ide be lehet menni. Yes! Akkor vittem mindent is. Aha! Itt tartja a házmester, a groundskeeper a cuccait. Az a hátsó kijárat volt. Na, Nati. This could prove dangerous if I'm not careful. Jaj, don't force, jók vagyunk, tudjuk a bombárdát. Meg ezt is. Mondjuk a bombárdát pont nem tudjuk, de... Never mind. Sidequest szagot érzek. Might I beseech you for some assistance? Te ki vagy? Hello. Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me?
Jó. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. Nagypapa és nagymama elmentek hajókázni. What happened to them? Sose tértek vissza, tehát ez Disney. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Jó, deal, benne vagyok. Jó. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. How grateful? Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Northeast, az arra van. De jó, lehet kacsázni. Jó, northeast. Megint itt tartunk, meg is eltévedek, bassz meg. Melyik ez? Jó. Dive in the Black Lake and find the astrolabe. Okay. Northeast. Észak, kelet, észak-kelet. This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. És meg fog halni. Ez csak egy Black Leather Glove volt. De nem az astrolabe. Félek egy kicsit. Jó, és hol van a következő? Ott van. Jó, én itt merülgetek párat neked, csak... Ó, ne bazd meg, hogy most van tele a gízlatom. Ne. Jó, ezt akkor destroy. És ezt is, mert ez az is keveset ér. Jó. Tele az inventorink. Ez 30-at ér. Jó, melyik írja a legkevesebbet?
Ez 200-at ér. Ez csak 60-at. Ez 90-et. Minden, ami 60-at ér, azt destroyoljuk. Ha csak nem az a legjobban. Ez 60-at ér, az ment a kukába. Jó. És itt vannak még új cuccok. Áhá, és miért logged? Mert... Mert level 13 kell hozzá. Jó. Így ez lesz az outlook. Itt pedig... ez lesz az outlook. Jó, és most mi az inventorim státusza? Hogy vagyunk? 15/20. Jó. Most akkor keressük a csillámokat, hogy hol lehet az ő cucca. Most vagyunk 16-nál. Hol lehet akkor a cucc? I should let Grace know that I found her family astrolabe. És melyik volt az astrolabe? Na mindegy, de megtaláltuk, hurrá! Gyerünk, gyors úszás. Ez a max gyors úszásod? Azért fiam, ne haragudj, de össze kéne szedni magad rendesen. Azért ki kéne atletizálni magunkat, mert ez így elég cinger. Nem, csak csíra vagyok és nem tudok kimászni a tóból. Na, megtaláltam neked. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Nem, odaadjuk neki. I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me. And for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. De egy maszkot kaptunk. Kaptunk azért egy maszkot, rendesek voltunk, odaadtuk neki. Hát ezek közül mindegyik gyenge. Ezeket nem kell, nem nagyon kell megtartani. Hány cuccon van? 16. Jó. Oké. Na, akkor ott tartottunk, hogy Nacájjal kéne találkozni. Hol van a Nacájnak a küldetése? Questek. Nati. Meet Nacáj and I in Lower Hogsfield. Jó. Milyen messze vagyunk? Ó, közel vagyunk, jó. Ja, a másik irány kell, bocsánat. Jó. Lumos. Igen, kezd besötétedni.
dinamikusan változik az időjárás. It is good to see you, my friend. My friend, soha nem beszélgettünk még. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? Figyelj, Nati, minden tisztelettel, de nekem Szeb a legjobb spanom, és Garlic Tantó néni, aki... Úgyhogy don't push so hard. És neked nem mondok el semmit. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Hogy... Jó, azt értem, de hogy nem tudom, hogy honnan jöttél, de... Értem, hogy ilyen Harlow-féle arcok miatt jöttetek el, azt tiszta. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it de nem úgy that volt, hogy nem mondunk el neki Harlow semmit, erre Rookwood's kiköhögtük, day-to-day hogy Ranrockkal operations. dolgozik. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Jó, tehát... Na most én beszélek. Rookwood és Harlow vadorzókkal What's going on here? Szóval, akkor is végigmondom. Tehát Nacai rájött arra, hogy itt pócserekkel üzletelget elég vaskosan Rookwood és Harlow. És ennek megfelelően azokkal kéne kicseszni jó alaposan, úgyhogy ő ebben lesz majd a segítségünkre, így egész pontosan. Most pedig beszélünk az idegennel. Inventory, mi került az inventorimba? Ja, house token, oké. Challenge-et csináltunk meg? Nem, ugye? Azok a field guide-ok, sidequesteknél még sehol nem vagyunk. Ja, még egy side per relation quest kéne. Jó, mindegy. Halad. Forwards, Rakisten. Mert a büdös életben nem érünk a végére. Na, mi volt ez a zsivaj ottan? Halló, kérem szépen, csokkolom. Jó reggelt, én vagyok a helyi policáj. Tetszik hallani? Ritmusra 1, 2, Polizei, 3, 4, 5, 6, gut. They must have come this way. Think! Hello? I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. Igen? Students, you can't be... Enough out of you. Leave her alone. Na, azt te keménybe vagyunk. Keménybe vagyunk, köcsi. Na, azt figyelj. Elkenem az arcot, te büdös paraszt.
Na Jan, elég voltok? I'll watch the light go out of your Nem, mi eyes. van? Még te is kérsz a pofádba egy kicsit. Na gyere, csacsesz, elkenem az arcod. New enemy type. I'm not going anywhere with you. Incendio. De gyere csak ide! Incendio. Te is kapsz a pofádba egy vastagot. Pedig... Jó. Accio, tell Rookwood to find me himself. Jó, így is lehet, akkor itt kenem el a fejed. Jó, hát én gondoltam, hogy a protégó lefogja, de nem. I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Csukolom. Hát, ugye? You all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Szolgálatára, Tell me hölgyem. why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to Ashwinderek. you. Ashwinders. Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen. It's a long story, but thank you for your help. Best get moving on my research before they... Kutatás. De ki ez a Priya? Who's Priya? You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. Tehát egy utazóárus a felesége. 1890-es évek elejét írjuk, és a mágusoknál itt már van melegházasság. Progresszív. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work. Ez nyilván még egy beintés hogy hívják? Jézusom, elfelejtettem, ki írta a könyveket. Rowling, igen. Merlin? Wow. Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Merlin is ide jár. These vine-covered pillars, Az dozens of them all around the area. I believe he created them as a király... diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Akkor is végigmondom. Szóval az Arthur király legendájából ismert Merlin is ide járt az iskolába, és nem mellesleg jaj de káros volt. Na, interesting. How fascinating. Igen, I nekem can see why tetszik. you're so interested in Merlin. Szeressük a lort. I'd be keen Csapassuk. to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No Jó. one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. Na, I tessék mondani, mi a suspect titok. that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet. Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. Jó, I Mallowsweet just kell. arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. Hát akkor You see, each nénye, word in tesszeljük le a Merlin's elméletet. writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Igen, Precisely. logikus, hogyha ott van a Would you szimbólum, care to akkor do oda the helyezzük el. Persze. I Hát brought a csókolom. trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. De szerintem nálam is van Mallowsweet, nem? Nem volt nálam Mallowsweet? Akkor nem volt nálam Mallowsweet. Ups. This trunk. Yes, take Felteszem. plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Jó. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Értem. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Hát lássuk.
Kiszorjuk a Mellow Suite-et. Word! Did you see that? The vines disappeared. És életre kell What should I do now? Hát gyújtsuk be. This is uncharted territory. Incendio. I am curious. De nem a about nénit. these Állja. Merlin's Úgy. The flames make the pyre sink. Igen, nem a nénit kell begyújtani, hanem a fákjákat. De jól néz ki. How beautiful. Gyönyörű. Nagyon szép. Nagyon szép. Tetsző. Today I can hardly believe it. Revelio. Na mama, mit tetszik gondolni? I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. Hát nyilván, mint egy jó tudósnak minden válasz kérdésekhez vezet. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. Jó, My guess mama. is that each will also require Mallow Sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. Awesome. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Örömömre And do szolgált be lénye. careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Jó. Trials of Merlin. Revelio. Hogy bepakoltam, mama? Hopp, és akkor el is teleportolt. Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Igen. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it. Oh. Ollivander szeretne beszélni velünk Roxmortsban a nemrég megtalált könyvről. Jó. Interesting. Várjál, 13-as vagyok, most már volt egy új cucc, amit föl lehetne szerelni. Ez. Jó, én azt mondom, rendben maradjon. Amúgy is kéne mennünk Roxmortsba eladni egy csomó szart. Ez a pálca, ez nagyon faja, ez nagyon adja. Challenge-ekkel, hogy vagyunk? Combat. Defeat Dark Wizards. És 10 kéne lenyomni. A többi az egyelőre ismeretlen. Exploráció. 2 Merlin Trial-t meg kéne oldani. De hol van akkor a többi Merlin Trial? Na most akkor merlinezünk. Útközben, amíg odaérünk, merlinezni kéne. Itt is van helyből egy Merlin Trial. Jó. Akkor ide azt jelöljük meg, és ide faszt. Nem? Ezt, így, és így. Igen, jó. Nem vagyok fegyatékos, csak az IQ-mat másképpen kéne számolni, mint egy átlagos embernél, mert különben nagyon elkeserítő számok jönnének ki. Hogy mi? Jó. Én nem, ő nem, hogy ne, hagyjuk a picsába. Pardon. Nagyon jó, iszonyat tetszik. Időnként így összerántom magam, hogy nagyon jó, imádom. És most tartunk hány óránál? Az volt 1,5, az volt 2, az 3,5, a legutóbbi volt 3, az 6,5, az 6. Úristen! Tudom, Nénye, hogy szar volt a travel, mielőtt még maga kitalálta. Emlékszem. Jó van, ugyan fiam, kihevered. Lumos. Mit találtunk? Leech Juice. A spotikhoz kell nekünk. Begyűjtöm. Pióca levet találtam. Biztos kell a potikhoz. Tuti. Itt is van Merlin Trial.
Jó. És ezek meg oszlopok. Ez zseniális. What do you have in store for me this time? Na lássuk, mutasd. Levioso! Incendio! Accio! Várjál, ott még vannak. Biztos, hogy ezeket szétlőni kell? Petit, el vagyok bizonytalan, hogy ezeket tényleg szétlőni kell. És tényleg szétlőni kellett. Jó, oké, egy kicsit el voltam bizonytalanodva. És Merlin bár egyre kivehetőbb alakként jelenik meg ilyenkor. Betalás. Szia, madár! Kis madár. Srácok, nektek nem mindegy, hagyjuk. Nem genyózok. Ollivanderhez akarunk menni, ugye? Igen. Na, tök király. Még egy Merlin trial-t megcsináltunk. Itt puffskineket lehetne vadászni. Menjünk át egy kicsit Poacherbe. Nem biztos, hogy ez olyan tikus. Jó, nézzük meg, hogy ez a puffskin, ez hogy néz ki, és hogyha nagyon gyilok lenne, meg bántós, akkor inkább csak menjünk tovább Merlinhez. Messze van még, ott vagyunk már. Who lived here, I wonder? Hát az egy jó kérdés, hogy itt élt. Ezt szerintem nem tudjuk meg egyhamar. Incendio. Viszont ha feljutom a vérbe, az egész jól megold egy-két problémát. Revelio. Distinguished Amber Cloak. Várjál, ott még lüt van. Úgy. Vajon ki élhetett itt? Hát jó kérdés, nem fogjuk megtudni egyhamar. Úgyhogy menjünk a Puffskindenhez. Revelio. Mindenhol loot van. Jó, na, a Puffskinden azt szerintem lejött róla a marker. Nem, rajta van. Jó. Ott van, oké. Az előbb nem látszódott. Hát jó. Revelio. Hihetetlen mekkora ez a világ. Imádom. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Levioso. Incendio. Jó, akkor itt a puffskineket majd csak begyűjteni lehet, jó? Ashwinder eggs.
Na. Gyűlik a cucc. Most eléggé hegyen átmegyünk Hogsmeade-be, de ha odaérünk, az a lényeg. Majd Ollivander bácsinál leülünk egy kicsit a... Upsi daisy. Hogsmeade, here I come. Revelio. Cecca. Csak van valami achievement arra, hogyha minden macskát megsimogatok. Gyere ide! Valakinek a boltjába bejöttünk. Revelio. Nem tudom kinek a boltjába. Minden esetre viszem a lootot. Van még valami loot, amit nem veszek észre? A cica az kint van. Jó. Ez volt a főzetes bolt. Revelio. Lumos. Igen, a ködös angol esték, ugyebár. No? Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you. And your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Hogy a fenében? Jó. Of course, Mr. Ollivander. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw? Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlery. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. Jó. Szóval még réges-régen elloptak tőlük egy almafa pálcát, aminek Fairy Wing tündér szárny magja volt. Nem tudom, hogy ez hogy működik. És egy Jackdaw nevű sráchoz tudták visszavezetni a dolgot, aki egyszer csak eltűnt, és hosszan kutatott ez a Jackdaw valamit, ami egy olyan könyvből volt, amit Peeves lopott még el. Hát akkor... kérdezzük meg. I must admit I have no idea. From what I can gather, he fancied himself an adventurer of sorts. Always looking for trouble. In fact, after he went missing, rumor had it his ghost was seen in Hogsmeade. Never heard much about him after that, but it seems as if his adventurous spirit may have got the better of him. Perhaps he thought that the wand had some special power simply because of its esteemed lineage. Astonishing how misunderstood the art of wand-making is. Persze, hogy félreértette. Szóval, hogy valószínűleg azért lopta el a pálcát a Jackdaw, mert azt hitte, hogy nagyon különleges a korábbi birtokosai okán. És ugye azt mondja az Ollivander bácsi, hogy lenyűgözi őt, hogy mennyire félreértett művészet a pálca készítés. Tehát gondolj bele, hogy van egy varázsló hatalmas erővel, és ez a tárgy, ez képes arra, hogy ezt az erőt csatornázza, és senki nem tudja megmagyarázni, hogy vagy miért. Tehát, hogy
Zseni, hát nyilván érti, nyilván kíváncsi. Is there anything special about the wand? Oh yes, it's terribly special. But not in the way you might think. It won't grant special powers to the caster, no. Nothing like that. But it will ease the hearts and minds of the Ollivanders to know of its return. And that power is immeasurable. Szóval a pálca különlegesen értékes, és tényleg különleges a minden módon, de nem azért, mert hatalmas erőt vagy bármit biztosítana a tulajdonosának, hanem azért, mert hogy az Ollivanderek számára úgy unblock Surely you could continue searching the owlery. One would think. However, the headmaster does not take kindly to an old wand-maker loitering about the place. Can't say I blame him. Also, I have perhaps been looking for too long. I feel a fresh set of eyes and a bright mind like yours is sure to solve this riddle. Jó, és ugye azért nem ő keresgéli, mert az igazgatóbá nem engedi, mert most már unja is elege van, ő pedig úgy van vele, hogy lehet, hogy ha valaki friss szemmel nézne a kérdésre, akkor talán észrevenne valamit, amit ő nem vesz észre. Ah, you've brought hope to this old wand-maker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable student. Mondták már. Revelio. Ollivanderbe. Akkor én mindjárt intézkedem. Itt a... pálca ügyileg. Itt valami nagyon chillingel. Csak nem tudom, hogy kéne bemennem. Jaj, várjál. Open. Igen. Jó, akkor elmegyünk és nyomozgatunk, viszont kezd nagyon sok lenni a gírem, úgyhogy el kéne adni párat. Hát ez a párbaj kesztyű, ez... Szóval mondjuk elég passzó. És ugyanúgy 25-ös. És ennek legalább lehetnek upgrade-jei, akkor legyen ez. Elég jól néz ki. Szóval... Ebből minden csak gyengébb, úgyhogy onnan mindent majd el fogunk adni. Sálbúj nincs új, ezt a köpenyet pedig ezt még mindig nem érhetjük el. És most ez van rajtunk. De akkor arra kell figyelni, de ezt eladhatjuk a Distinguished Amber Cloakot. Hiába 14-es szint kell hozzá, gyengébb, mint ami most van rajtam. Úgyhogy eladjuk majd. Sálakból is mindent el lehet adni, outfitből és el lehet majd adni a dolgainkat. Jó, keressünk egy shopot, ahol eladjuk a cuccost. Mit szereztem? Ja, igen, Ashwinder egget. Jó. Megcsináltunk egy challenge-et? Megcsináltunk egy challenge-et. Increased storage for gear. Nagyon jó. Akkor mi most a storage limitem gearnél? 24. Jó, de így is 19-en van, szóval muszáj eladnom dolgokat, úgyhogy kell egy map. Kinél adjuk el a cuccost? A Potion Makernél. A ruhásnál. Quidditch bolt az most még nem érdekes nekünk. Tomes and Scrolls. Hát a potisnál kéne eladni. És akkor hát ha tudunk venni új poti recepteket. Jó. Rendben, Ollivander bácsi, hamarosan intézkedem. Csak először Pippin's Potionbe elmegyünk. Cure for all ailments. Vár. No! We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Have a good look around. Oh, I will have a good look around. Accio! Levioso! Accio! Ezt az ajtót még mindig nem lehet kinyitni. Revelio! Na beszélgessünk főleg. What can I do for you today?
Focus Potion, Thunder Brew Recipe. Potion that increases the drinker's spell damage for a limited time. Hát ezt. A wise decision. Igen. Thank you. És akkor mindent el lehet adni. Igen, azt is el lehet, jó. Átgondoltam előtte, egy pillanatra megálltam. Jó, más potion az most nem kéne tőled. Azt szeretném megnézni, hogy a... Inventory... A Thunder Brew Potionhöz mi kéne? Leech Juice az van, Shrivel Fig Fruit és Stench of the Dead. Shrivel Fig és Stench of the Dead. Shrivel Fig és Stench of the Dead. Jó, bocsánat, még egy másodperc. Még egy boltot meg kéne nézni. Ez csak állatokhoz alkatrész. Ez a... Snellinél a hajamat állítom. Szerintem most itt még nem kell nekiállnunk azt nézegetni, hogy milyen gír legyen rajtam, mert ha 20-asok leszünk. Úgyhogy átnézzünk a Tomes and Scroll-ba. Revelio. Most nem simogatunk macskákat. Maximum a repkedő könyveket fogjuk most elkapdosni. Na, hát itt meg elszólva a pénz, csak úgy hever az utcán. Ha. Ez már meg How volt. nice to see you, my young friend. Igen, én is örülök, hogy látom a mamát. Lumos. Hű, te. Ez valamelyik. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Errefele van ez valahol. Nem? Megvan. És akkor ide visszajövünk majd egy invisibility spell-lel a nyakamban. Na várjál, hol volt az a... Errefele volt valahol? Ja, Istenem. Itt van. Jó, és akkor az invisibility kéne nekünk, most egy pillanatra. Hát itt volt egy kukucskálós ládika. Itt is van. Pikaboo, meglepettél? Jó, na, Tomes and Scrolls. De szétlapom szerencsétleneknek a voltját.
Bocs, a másik oldalt van a bolt. Sorry. Revelio. It's always nice to see a familiar face. It's always nice to see a familiar face. Always nice to see a familiar face. Ha még tudnád, hogy közben arra készülök, hogy szétlopom a boltodat, akkor nem beszélnél ilyen szépen rólam. Na de hát, na de hát. Ja, várja, te boltodat már szétloptam. Revelio. Ja, nem teljesen loptam szét a boltodat, jól emlékeztem. Igen, itt van a kukucskálós láda. Pikabú! Most jó hülyén érzed magad, mi? Ja. Kegyetlen a gangster élet. Na főnök úr, nézzük meg, hogy mi a helyzet. What we have, shall we? Chopping Station Spellcraft. Komposztáló. Unlocks the ability to conjure a material refinery. Use it to produce moonstone essential for additional conjuration. Magical little pot will periodically brew a randomly selected potion. All sorts of useful magical potions. Potting table with 3 medium. Unlocks the ability to conjure a medium, igen, perfectly suited of all of your potion brewing needs. T-shaped potion station spellcraft. Én ezt szerintem megveszem. Nothing like finding just the right thing, is there? Yes, Let nothing me know if like it. there's anything else I can do to help. Jó, majd dumálunk. Cső. Na, irány az Owlry. Hol van az? Itt van a Roxfordsban. Akkor ide megyünk. Megkeressük a bagolylás helyét. Csak leülök egy fél órára megcsinálni egy-két questet. Yeah, mondta senki soha. Ja. Na, merre az arra? Lumos. Arra az arra. Jó, akkor fölmegyünk a bagolyházba. All right. Ja, erre. Jó, csak ki van táplázva bagokkal. Nem baj, csak a hülye nem vesz észre. Én. És nézzétek meg, jön föl a nap.
Ja, itt dinamikusan változik az időjárás. Na, mutasd minden titkodat. The statues Mr. Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls. Jó. A szobor, amiről Ollivander beszélt, az jó eséllyel fönt van az emeletem. Akkor én most nyakig bagolyszaros leszek, vagy? Hát, de melyik? Ahogy elnézem, ott eléggé sok szobor volt. Don't mind me, owls. I'm just here to help a friend. Now, where are those statues? Revelio! Hát, igen. I recognize those handles. The summoning... Nothing. Accio! Jó, végig kell próbálgatni, hogy melyikben van. I'd best keep looking. This'll do nicely. Ne, hát a többet is kinyitogatom. Here's a welcome surprise. Ha mindent kinyitunk, hülye vagy? No statues here. Revelio. Mindent kinyitunk először is. Jó, a Field Guide page az pipa. Empty perches. Could be the right size for jackdaws. Or statues of jackdaws. Revelio. És akkor még kéne ide 2 szobor. Jó. Mászunk föl. Birds aren't afraid of heights. Perhaps I should look a bit higher. Hát az, drága barátom, lehet, hogy a madarak nem félnek a magastól. Én ellenben de. Tehát, hogy így az nagyon állatjó, hogy neked ilyen hihetetlen a pénisz, és mi a magabiztosságod. Én azért nem egy kicsit jobban félek a magastól. Accio. Nothing. Levioso. Accio. I'd best keep looking. No statues here. Nothing. I'll take that, thank you. I'd best keep looking. Ja, igen. Majd mindjárt összeszedem azokat. Aha. Na, ezt mire megfejtem? A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Szia, bagoly. Revelio. Accio. No statues here. This'll do nicely. Here's a welcome surprise. Várjál. Jó, egyet nem nyitottunk ki. Úgy. Nothing. Revelio. Ezt is viszem, azt is viszem, azt is viszem. What's happening? Jó, megvan mindegyik. Mi történik? Halló? Csókolom? Hát, ó, bizony, ó. Nagyon erősen ó. Hát innen leesek, az kampó.
Hello? Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Szia, Good Rich. news. If you've got something to hide, you found the perfect spot. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw? Oh. So Mr. Ollivander was right. He wants his family wand back. Goodness, I'd forgotten about that wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. Oh, it was sheer folly to follow that map. What map? Ridiculous, really. Found it on some yellowed old pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl. But that's a story for another day. So, you stole a wand and then followed a map on some pages that you took from Peeves and followed that map to your doom. Odd to hear it all reduced to such absurdity. But yes, elég bután hangzik. Why do you care about some old wand? I don't really. Ollivander does. It's the pages I'm after. Might they be with the wand in the cave? Indeed. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest? I'd be happy to show you where to find them. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He's got a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's likely to cause the most chaos. I doubt he even noticed they were gone. Nem igazán ellopta, csak a hatalmas nagy káoszban, amit Peeves csinált, megtalálta, mondjuk így. Why would you steal Mr. Ollivander's family wand? The family were always going on about how special it was, so I took it. Who could resist? Sadly, it wasn't special enough to save my neck. I fully intended to return it once I learned it was only special for sentimental reasons, but as you can see, I never got the chance. Ja, azért vitt el, mert hogy azt hallott, hogy különleges, de hát az még elég kevés sok, drága barátom, egy lopáshoz, úgyhogy őszintén megérdemled a fejvesztést. I think I can guess how you died, but who did it to you? I was having a look about when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. Oh, that's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Jó, érzett egy könnyű fuvallatot, aztán olyan könnyűnek érezte a fejét, szó szerint. Okay. If that's the only way for me to get those pages, I'll meet you there. If you don't mind the sight of my decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking. Urá, de megkapjuk a könyvet és a lapokat is. Oké. Amúgy az az érzésem, hogy Expelliarmusozni kéne, meg crosswanzozni egy kicsit. A challenge-ek. Újat nincs új a nap alatt. Inventoryban. Mi az új az inventoryban? Ja, map with floating candles. A hidden treasure map found at the top of the quarry. The Owlery. Bocsánat. Tiltott rengeteg. Furaházak. Egy barlangbejárat. Át a hídon. És a gyertyák. Kell a fény át a hídon és a pálcához. De szerintem ez a Jacker sztorihoz kapcsolódik. Én azt sejtem. Geart. Mit szereztünk? Új geart? Stylish Blazer School Uniform. Oké. Hát több defet ad. Simán, vagy a viharban-e. Talentek még mindig nincsenek feloldva. Questek. Csináljunk side questeket. Kezdjük Hackett processzorasszonnyal. Hol van a Rockfort?
Ja, jó, ezzel kapjuk meg az Expelliarmust, de akkor viszont beszélünk Lucánnal, akkor az lesz. És akkor crosswanzozunk egy kicsit azzal a lendülettel. Így. Dodge-olni kell és felgyújtani embereket. Az első nehéz, az utóbbi könnyű lesz. Lucán, my brother from another mother. Sup? Like to practice. Hello, Lucan. I'd like... Excellent idea. Yes. That'd be brilliant. If you need... Accio. Igen, mert ez a spell kell ide. Keep trying. Jó, jó. Accio. Incendio. Levioso. Így. Good one. Mi a következő kombód? Hit me, mondjad. Accio. Incendio. Boom. Nagyon jó. Következő kombó. Ja, még cooldownon vagyunk, bocs ez. Accio. Incendio.